Hidden in the hills above Budapest is a unique educational institution. This narrow-gauge railway was built in 1948 as a communist showpiece. Ever since, it's been almost entirely run by 10 to 14-year-old children. Hűvös vagy végállomás. Generations of Hungarian girls and boys have dreamt of working on the Budapest Children's Railway. Thousands have lived the dream. And what they do goes well beyond learning about trains. Hát ez szerintem életre szóló értékkel gazdagodik, mert ugye az, hogy egy ilyen közösségbe lehet, és egész életében ugye ezzel büszkélkedhet, ez egy hatalmas nagy dolog. These railway children, young and old, will show how it's the educational values of this Soviet-era institution that have kept it rolling along today. The Budapest Children's Railway is no amusement ride. It runs up to 36 daily services and carries 300,000 paying passengers a year. For some, the children are the main attraction. For others, it's the 1940s vintage steam train. But most passengers come to enjoy the national park that borders the line on its 12-kilometre meander through 9 stations. Under adult supervision, children perform all the railway's routine tasks, from signalling to ticket sales. Working in shifts, its 450 children do everything, apart from driving and maintaining the trains. Working here means taking 2 days off school a month, so these children need top grades to even apply. And before they start work, there's a 4-month training course, followed by an examination. Így van, mi van beleírva? Így van, mit csinálni kell? The children end up doing all the jobs, so they're tested on everything, including tricky point-switching codes. Mire vonatkozik? Melyik jelzőkre? Vinis Juya took this signalling exam as a boy 47 years ago. Now he's the one asking the questions. A távolodj tőlem jelzést hogyan kell adni? Ez az függőlegesen. Bátran nyújtott karra, mert majd nagy lesz a fű az állomáson, azt nem látszol ki, akkor lehessen látni. Így van. Ha azt akarod, hogy felét közeledjen majd a jármű, amivel közlekednek, hogyan adjuk azt a jelzést? Ez a közeledj felé, vízszintesen, bátran. Úgy né. Melyik jelzőeszközzel adjuk a... Since 1971, when Vinis started working here as an adult, he's seen political systems come and go. But one thing hasn't changed. Hát az, hogy a gyerekekkel is foglalkozom, ez is már talán valahol a génjeimben van, mert szeretem a gyerekeket, és hát ugye minden vágyam az volt, hogy az én tudásomat, amit megszereztem, azokat nekik is átadjam. Illetve hát ők is élvezzék azokat a dolgokat, amit én annak idején gyerekkoromban élveztem, és én át tudtam érezni azt később felnőttként, amit egy gyerek is átérzett annak idején, azzal, hogy ugye segítették, oktatták. It's the highlight of the year, the swearing-in ceremony for the railway's new intake of 110 recruits. For these 10-year-olds, it's the first stop on a 4-year journey.
10-year-old Boton Nagy is following in his brother's and father's footsteps. Fogadalom! Hoz! Én Szkupián Péter. A Magyar Államvasutak zártkörűen működő részvénytársaság. Széchenyi gyermekvasút ifjú tagja. A MÁV Zrt. És a gyermekvasút zászlaja. Valamint társaim és szüleim előtt fogadom. Hogy a gyermekvasút szabályait és fegyelmét. Minden körülmények között betartom. This ceremony isn't so different from the one Boton's father took part in when he joined in the 70s. Második Sinkovics Gábor a 4. csoportból, aki a kiváló szakmai munkáért kitüntetésre. Őri Gergely László. Hát izgultam nagyon, és azért is, mert sokan el szoktak ájulni, és nagyon sütött a nap, és nem alig bírtam megállni. Mondtuk ugye hozzá, még amikor velem tanult, az is azzal volt együtt 8. De az nem Back home, Botond and his elder brother Bence, who's been at the railway for 3 years, are comparing notes with their father. In his day, it was called the Pioneers Railway, after the communist youth organisation that ran it for the first 40 years of its existence. Joining the Pioneers was compulsory for all children. Modelled on the Boy Scouts, it was meant to raise good communists. Botond was born a decade after the fall of the Berlin Wall. He's familiar with the old trains, but not with the old ideology. Apa, de miért van rajta vörös csillag a mozdonynak az elején? Hát azért, mert akkor még a szocializmusban ez volt a szocialistáknak a szimbóluma, egy vörös csillag. Az egy nehéz kérdés. Hát ezt még majd megtanulod, hogy mit jelentett a szocializmus. Történelemből fogod tanulni. Szerintem. Klári ballogása. Van, ahol most is ez van. The Budapest Children's Railway was built in 1948, the year after Hungary turned communist. Children's railways were a Soviet concept, but they were usually small scale and more for entertainment than education. Keen to impress Stalin, Hungary's new leaders made sure theirs was the biggest and the best. Children's Railway was an instant hit, and by the 1960s was carrying 800,000 passengers a year. Children from all over the country attended pioneer camps in the woods. It's Boton's first day working on the railway. The children aren't paid for what they do, but their meals and plenty of extra activities and excursions are all provided by the railway's charitable trust. Hogy ki az, aki ma reggel törölt asztalt az ebédlőben? The first train of the day takes the children to their allotted stations. On the way, they sing songs from a special railway songbook. Boton was singing the same tunes Vinish sang when he was a child, but now, like the station names, the lyrics have dropped any references to communism. After months of training, Boton finally gets to do everything for real.
ellenőrzéssel irányítjuk a vonatok forgalmát, ugye. Most on-the-job training comes not from adults, but from older children. Mikor tekintjük a vonatot behaladnak? Amikor a vonat a két biztonsági határjelző között van. Many recent graduates, like the high school student helping Botond, volunteer as youth supervisors in their spare time. Gőzvontatási nosztalgia vonatindul Széchenyi egy állomásra. 13 óra 40 perckor. Az első vágányról. A vonatmenetrend szerint... Elengedtem. Akkor mit nézünk meg? Vinesh has come by to check how Botond's point switching is coming along. Gyere ki, innen kívülről. Igen, itt megnéz. De most kitérőbe áll. Hát most kitérőbe áll, átállítjuk. Jó. Ilyenkor a zászlót azt le lehet tenni, így, ide bárhova, azaz keményen oda csapjuk. Though the children's railway began as a symbol of communism, in 1989 that changed overnight. A tidal wave of reform and privatization followed Hungary's regime change. Market forces, not ideology, became the mantra of the 90s as Hungary began its transition from Eastern Bloc to European Union. The pioneers and other Soviet-era institutions were swept away. So why did the children's railway survive? The answer lies in its human network. Vinesh is hosting a party for a group of his railway children contemporaries. They're sharing some homemade bread and goulash and memories of the old days. Like generations of railway children, their childhood friendships endure even decades on. Take lawyer Rudolf Tonchik. Just after the reformers took over, Rudolf got wind of plans to privatize the line, replace the children with a handful of adults and run it as a commercial operation. He started a campaign to save the children's railway. The group of former railway children he enlisted came from all walks of life and from different generations, but they shared a passion for this unique institution. Az volt bennünk a közös, hogy valamennyien rövidebb, hosszabb időt töltöttünk itt a gyerekvasúton, és valamennyiünknek olyan sokat adott, hogy úgy gondoltuk, hogy azt a sok mindent, amit mi kaptunk, azt tovább kéne adni a jövő nemzedékek számára is. És igazándiból a ottani összejövetelnek ez volt az egyetlen megfogható célja, hogy ezt a vasutat a gyerekeknek őrizze meg. Maradjanak meg itt a gyerekek. Ne váljon belőle egy olyan, hát hogy úgy mondjam, kizárólag gazdasági jellegű intézmény, ahol 2, 3, 4 felnőtt tudja közlekedtetni a vonatokat. Their lobbying was successful. In 2002, the children's railway was brought under the wing of Hungary's national rail system, securing its future. The human connections that made the railway so special ended up saving it. The bonds the children form at work are cemented at play. There are excursions and parties throughout the year, and the high point is summer camp. It's the night before the first day of camp, and its special sense of community is already in evidence. These recent railway graduates have volunteered to lead the camp activities, starting with a tradition that goes back to pioneer days. They're decorating the main hall of the activity centre to create a special atmosphere when the children arrive tomorrow.
These teenagers have spent days of their free time designing and painting these posters. It's the first of many surprises they're planning for the 2 weeks they're in charge. The first day of summer camp. While they're here, the children divide their time between working, excursions and activities. But as Boton's mother knows, having fun doesn't mean they're not learning. Mindenképpen tanulnak, tehát ami a legfontosabb szerintem, hogy kötelességtudat kialakul bennük. Nagyon jól tudnak együttműködni, megtanulják azt, hogy hogyan kell fegyelmezetten viselkedni, ellátni feladatokat tényleg komolyan. Igazából szerintem a legfontosabb a közösségi élet. Tehát ma már nincsenek olyan közös programok a gyerekeknek, nem szerveződnek nagyon kevés helyen, mint az úttörő vasúton, és nagyon fontos, hogy nem felnőttek irányítják ezeket a programokat, hanem gyerekek. Tehát a felnőttek igazából a háttérből szervezik az egészet. Nagyon sok olyan dolgot tanulnak ezektől a nagy gyerekektől, az ifiktől, amit igazából a felnőttektől nem biztos, hogy elfogadnak. This seems to be the secret of the railway's survival. Despite its communist origins, human values have always been more important than ideology. Jelentem, hogy az 5. ráj 29 fővel a parancshirdetésre felsorakozott. Parade ground discipline might not be taken quite as seriously as it was under the pioneers, but that was never what the railway was about. This teacher and former railway child is visiting her granddaughter at summer camp. She welcomed the end of communism, but believes the regime wasn't all bad. Ami a múlthoz bármilyen szinten köthető, azt az egész másik tábor úgy en bloc, mindegy, hogy mi volt az értéke, mindegy, hogy mi volt a felmutatható eredménye, hogy az közösséget nevelt, hogy iszonyú nagy feladattudatot nevelt, hogy önállóságot adott, hogy tetrekészséget adott, döntésképességet adott, kifejlesztett. These children aren't bothered about the past, they're too excited by the present. Their youth leaders have arranged a treat for the first evening at camp. After a hike through the woods to build up the tension, the mystery journey ends at an empty station. Mindenki azt akarja, ezt az egy sort, mindenki azt akarja. Na gyerünk hangosan, telit időben hallják! It's Hungary's top rap group, the Animal Cannibals. Mindenki azt akarja! Igen! Gyerünk föl a kéz a magasba! Ma este a színpadon mindenki itt van, aki számít! Lehet táncolni, figyelj! 1, 2, és... Nem ettem a boltba, ért? Nem volt, csak fehér. Zseniális! Mindenki ugorjon! Mindenki ugorjon! Ja, ez a figura, várjál, ez a figura! Fitness van! For children like Boton, occasions like this establish bonds of friendship and support that will last a lifetime. Ugyanazt működik. Ugye szelepekhez mennek ki, légsűrítőt nyomjuk. Vinesh is giving Boton and his brother another treat. Dreaming of being a steam train driver was what attracted Vinesh to the railway in the first place. Decades on, it's lost none of its appeal for the next generation. There may be something old-fashioned about the steam train and the excitement it stirs in adults and children, but it represents everything Vinesh thinks important about the railway. Nem lehet hallani olyan gyerekről, aki akármilyen problémát is okozott volna a társadalomnak élete során, inkább hasznos tagjává vált. Tehát itt azért mi megőriztük azokat az értékeket, ami hát ugye a tisztelet, ugye? A legfontosabb az idősebbek iránt, az iránt, amit megalkottak a múltból, amit meg tudunk őrizni. Hát ezt próbáljuk itt azért a kisvasúton is megtartani.
thanks to its educational values, this leftover from the communist era has found a new life. Ideologies may come and go, but the human network is still in operation on the Budapest Children's Railway.